Afrikában és világszerte nagyon sok nő megélhetése és lakhatása függ a férjétől. Amikor Kongóban egy nő elveszíti a férjét, gyakran nincs tisztában a jogáival, vagy nem rendelkezik megfelelő eszközökkel ahhoz, hogy azokat érvényesíteni tudja. Kai nazalaki na mboka kuna. Mboka oyo nazalaka na mobali oyo akufaki atikaki ngai na bana oyo ya basi misato. Na nsima mwana ngai ya mwasi oyo ya liboso aye kokufa atikelaka ngai bana na orphelin oyo. Quatre. Abelaki maladi ya VIH kotikala na ngai na bana oyo na baorphelin oyo namonaki mpasi nini, mpasi ya nini mpo bandeko ya mobali oyo, mobali atikaki ngai na lopango, bandeko na ye baye kobungisa ngai, baye kobengana ngai na lopango. Nakende kovanda na eglize kuna pasi na pasi, guvernema atalaki likambo na ngai te, natikalaka kaka boye na baorphelin pasi na pasi. Tolukaki ndako ya kofutela ngai na bana oyo, tozovanda na ndako oyo sans garantie, pasi na pasi. Boye kovisite ngai, visitation na bino ezalaki bino physiquement, mais na molimo ezalaki Nzambe oyo ayeki kovisite ngai. Soki obotama mwasi na Congo ke oza na baposibilité te, oyo likambo na ngai justice alandela yango te, alandela yango te koza liboso mpo nazalaka mwasi ya mibale. Na kutimi na biso kuna mwasi ya mibale azalaka na valeur te. En plus au Congo mpo olandela likambo boye malamu ozalaka na mbongo na maboko, justice ekomaka boye. Soki aza na mbongo te, likambo yango ekosalaka boye esili. Nani yango akokipe likambo na yo? Ndenge namonaki kozanga oyo, ndenge nakimaka epai na Nzambe, nakende kovanda na eglize, Nzambe atala likambo na ngai. Na ndenge moko ndenge aye kovisite ngai lelo oyo na bino, aye kovisite ngai. Valamit megálmodni, és egyszerűen megpróbálni megvalósítani. Ez mindig nagy szó. Nem biztos a részleteit tudunk. És ennek a projektnek is a részletei pontosan nem nagyon tudtunk, de alakult a folyamatban. És itt van a Mama Alphonsine, akiről nem tudtunk, hogy ővele fogunk találkozni, nem tudtunk, tehát fél évvel ezelőtt, vagy egy évvel ezelőtt fogalmunk sem volt, hogy ilyen dolgok fogunk megvalósítani. Úgyhogy, de volt valami elképzelés,
és az elképzelésből már összeköztünk rakni ezeket a kockákat, hogy ebből legyen egy tiszta kép, kirakott kép, és ehhez a kockákhoz mindenki hozott magához valamit, hogy ebből legyen egy igazi kép, amit most fogunk valósítani, hogy ennek a hölgynek az életének egyik legfontosabb örömteli dolgot tudunk megvalósítani. Én nem csak most értettem meg a Solid Ground projekttel kapcsolatosan, hogy a szegénységnek egyik legnagyobb fajtája, az pedig a lakhatás kérdés, a hajléktalanság, ha valakinek nincs biztos hova tenni a fejét. Itt vagyunk Kinshasa-ban, Kinkoli negyedben, és itt fogunk építeni, vagy építünk a Mama Alphonsine-nak a házát. Már elkezdtünk a pénteken, folytatjuk most vasárnap. A csapat összeállt, több mint 12 magyar önkéntesünk dolgozik ezen a telephelyen, munkatelepen, és mindenki megkapta feladatát, afrikaiakkal együtt dolgozva, és intenzív tempóban próbálunk ezt a házat összehozni, míg hazamegyünk. Most fogunk körbe menni, megnézni magyarok, hogy dolgoznak, és milyen szorgalmasan végzik a munkájukat, és kíváncsi vagyunk, hogy érzik magukat ebben a melegben. Hál' Istennek jó idő van most, de azért a kongói napsütés akár úgy néz ki, hogy nem erős, de mégis nagyon lehet égni belőle. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy a kollégáinkkal mit csinálnak. Szia Dávid, mit csinálsz a telefonnal? Elfáradtál, vagy mi? Hát én tőled kaptam egy kis pihenőidőt, mivel holnap lesz egy előadásom, amit az áruházban és az iskolákban fogok tartani a diákoknak, és mivel én nekem pénzügyi végzettségem van, én azt gondoltam, hogy érdemes lenne, hogy tartanék nekik erről egy előadást. Hát, ha így egy kicsit pluszt tudok adni nekik, kicsit valamit hasznosat beleteszek a fejükbe, és hát ha ők is kicsit stabilabbá tudják tenni a bevételeiknek az elosztását. Nagyszerű. De egyébként én is aktívan segítek, és a homokot hordtuk az előbb. De most itt a Mangófa alatt egy kis előadás felkészülést tartok. Te nem vagy izadva, mit történt? Nem vagyok izzadva, pedig most hordtam egy kis vizet, azért vagyok csulomvizes. Én leültem pihenni, igen, bírjuk, és én nagyon jól érzem itt magam igazából, és amit észrevettem, hogy nagyon jól tudunk együtt dolgozni az itteniekkel, és hogy tényleg a nyelv az nem egy korlát. Úgy érzem, hogy át tudjuk lépni ezt a korlátot. Ugye a nonverbális kommunikáció az nagyon jól működik közöttünk, úgyhogy ezt élvezem nagyon, és nagyon jó érzés itt lenni és segíteni, úgyhogy köszönjük a lehetőséget. Na, hello Kata! Azt mondták, hello! Azt mondták, hogy van hátul valami munka. Igen? Interjút kell adni. Nem, akkor visszamegyek, csak iszom. Na, menjetek akkor vissza, tehát most... Hadd igyak, főnök, létszik. Jó, van, akkor... Lehet akkor, egy kicsit? Akkor persze lehet egy kicsit Köszönöm. inni. Jó, akkor 2 percet kapsz. Na, akkor menjünk tovább. A csajok most jöttek pihenni.
Je donnais pour toi, Benny Masson. Hello, hello, fiúk, lányok! Itt miket végeztek? Mi folyik itt? Éppen a vakolást tanuljuk. Vakolást tanultak, vagy csináltok? Zoli csinálja, mi tanulunk. Aha. Nagyon jó. Együtt. Ez komoly. És Nancsi, milyen a vakolást tanulni? Hát nem olyan egyszerű, mint aminek tűnik. Ahogy Zoli elmondja, otthon azért vannak eszközök, és azért kevésbé. Mi egy kicsit különböző módszeret csináljuk otthon, de itt átállunk egy kicsit a kongói módszerre, és a kettőt ötvözzük. Aha. És akkor majdnem olyan lesz, mint Magyarországon. Itt, amikor dolgozik egy magyar ember Kongóban, nem az az élmény csak, hogy afrikaiakkal dolgozik, meg afrikai környezetben dolgozik, hanem minden, ami körülötte van, egy látvány, egy turisztikai program. Tehát most körülbelül olyan dolgokat fogunk csinálni, hogy a építkezéssel szemben milyen kulturális dolgok történnek, milyen élmények vannak körülöttünk. Például most fogunk nézni egy asszony, aki egy csikwangát csinál, és megnézzük akkor, mit csinál a csikwangát. A Nini egy csikwangát csinál. Ez egy maniokaból készült, tehát erjesztve van, kicsit a pár napig tátott a vízben, és utána felforrolták, és akkor ez lesz belőle, és utána nagyon gyűrják, ahol lehet látni, mint a tészta. Ez a falevével lesz csomagolva, és utána még itt felforrálják a forró vízben sokáig. És alakul olyan kicsit gumiszerű tészta, ami fufunak a második változata, és ezt tátosított fufunak lehet nevezni, ami akár 3-4 hétig is tart. Vége a kulturális szünetnek, és akkor csajok vissza a melóhoz, oké? Okay? Egy kis víz, és utána tovább folytatjuk a melót. Ciao. Kinshasa 12 milliós lakosú főváros, ahol a lakatás támogatása nélkül sokan nyomornegyedbe kényszerülnek. Ezáltal ők embertelen körülmények között és nyomorban élik meg életüket. Depuis quand vous vivez ici? Ah bon, ça fait longtemps, hein? Ça fait longtemps, on nous a oubliés, on ne nous occupe pas, il n'y a pas de conditions hygiéniques. Et s'il y a la pluie, c'est déplorable. Et tout est fonctionné par la pluie, des immondis, il n'y a pas moyen. Vous avez combien à Kadjibona? À peu près 12 personnes. 12 personnes. Ok. Et vous avez combien?
naza na esengo mingi nazo remercier bino, nazo remercier Nzambe mpe Lukumu après visite oyo osalisi ngai, après lisalisi oyo otongeli nga ndako oyo nakende kopema na age oyo nakende mpe kopema na bana oyo bitike bowumbu na ndako na nga moko esili. Mama Alphonsine oyo clé oyo yayo Deborah yo obumba lipani ya goto yina so niveau za clé tozwa esengo te esengo clé yango oyo voilà oyo eza ndako na yo yo moko ebinde projet ebandaki Nzambe asalisi nde baminde basalisi yo bahongwa clé yango oyo odépendre na yo moko oya okota awa lobi bielo Nzambe apambola yo ose sentir à l'aise. Voilà.